Oké, itt a tetején rárakjuk ezeket a képeket, nem tudom, hogy oda fogunk rakni számokat vagy nem, mert nem vagyok biztos, hogy az jó lesz. Ez szeretem, hogy ez kifolyik, és ugyanaz a szín, mikor valaki rámegy, akkor ez fölvilágít, ez fogja tudni, hogy ezhez tartozik. Lehet, hogy egy kicsi információt ide beírunk is rá a tetejére, hogy kicsit megmagyarázza mi az. Most az első pár szó, pár vonal itten megmagyarázza. We have a great team and create fast and effective, entertaining and informative websites which dazzle the mind. Csinálunk weboldalokat, olcsó és jó. Itt vannak a képekről. Itt alul tudunk adni neked egy ingyenes estimate, és meg tudjuk mutatni videóba. Itt van a free video estimate, hogy mikor erre rákattintsanak, akkor megkérdezzük videóba, hogy mi meg tudjuk mutatni, mondjuk meg ezeket itt fönt, hogy akarod, vagy más dolgokat, és utána kitöltenek egy információt, milyen fajta üzlet, mi a weboldal, ami van neked, van neked egy digitális naplókönyv, bla bla bla, ilyen fajta kérdéseket kérdezünk. És utána az angol jön hozzám, a magyar megy hozzá. Hogy akarnak egy időpontot csinálni vele, akkor tudnak csinálni egy időpontot az interneten, csak én azt hiszem, hogy egy jobb ötlet legyen, hogy megmagyarázzuk, hogy először kattintsanak erre rá, és visszaküldünk egy videót nekik, amit én csinálom angolul, és amit te csinálsz magyarul, ami megmutatja, hogy mit tudunk adni neki. Ez a jó benne, hogy ő nem tudja lekopírozni a grafikusokat, amit te csinálsz, mert mikor felraktuk azt a másikat annak a nőnek, én biztos vagyok, hogy csak lekopírozta. Szóval ez jó, ez a másik videó, mert nem lehet kopírozni, és hogyha akarják, akkor még egyszer fogjuk megmutatni, adjuk egy árat neki, és utána csináljuk meg. És a PayPal, magyar PayPal-on ott kifizették, amit megmondjuk neki, hogy mit akar. Minden leírunk írásba, hogy legyen köztünk a vevő és mi, hogy tudjuk, hogy pontosan milyen fajta weboldal kell nekik, és kész. Oké? Én azt hiszem jó ötlet. Vagy csak akkor küldjük ezt neki, az estimate-tel együtt, hogy lesz egy link, hogy tudnak csinálni egy időpontot veled, vagy velem az interneten, hogy tudnak tovább beszélni róla, vagy valami. Mit gondolsz? Oké? És ezek a képek, ez vagy egy videóban lennek, vagy hogyha rákattintsanak, akkor egy nagyobb videót kinyit itten, az lehet csinálni. Lejátsza, visszacsukja Camtasia-ba, visszajön erre a lapra. Mit gondolsz? Az az ötlet. Sziasztok!